Frank Tibor, Amerika szakértő. Szakértő vendégem. Igazságügyi gépjármű szakértő. Oktatási szakértő és kutató. Az. És jó lenne használni a tudását. Szia, én Tompos Marci vagyok, ez itt pedig az XYZ, a Momentum blogja. Az oktatási rendszer kapcsán nem kezdenék masszív okfejtésben, rengetegen beszéltek róla az utóbbi időben. Tudjuk, hogy a kormány ezt mondja, hogy mind az egészségügyben, mind az oktatásügyben az átlagos béremelkedést meghaladó mértékű az emberek jövedelem emelkedése. A romló teljesítményt nyújtó oktatási rendszerünk volt. Ez meg kellett változtatni. Szerintem jó irányba indultunk el. A számok pedig ezt mutatják. Heti 47 órájuk van. Reggel 7-től délután 4-ig van, olyan napjuk, hogy délután 5-ig bent tartják őket az iskolába. Szövegértés, matematika és természettudományok. Ezekben a tárgyakban minden idők legrosszabb eredményét mérték a 2015-ös PISA felmérésen a magyar diákoknál. Jó, ez megvan. Amire viszont felhívnám a figyelmeteket, és nem csak az oktatás kapcsán, az a szakértőség kérdése. Ugye a történet onnan indul, hogy amikor több ezer évvel ezelőtt ráálltunk a földművelésre, akkor az kiszámíthatóságot és több élelmiszert hozott, azaz már nem kellett a közösség minden tagjának azzal foglalkoznia, hogy legyen elég étel. Az így felszabadult embereket pedig lehetett arra használni, hogy a közösség számára szintén fontos feladatok el legyenek látva. Ilyenek voltak például a papok, meg a katonák. Ha pedig előre tekerünk az időben, akkor azt látjuk, hogy a mai Magyarországon 5% dolgozik a mezőgazdaságban, azaz foglalkozik azzal az alapvető fontosságú feladattal, hogy legyen mit ennünk. Ez pedig azt eredményezi, hogy már a rengeteg különböző feladat ellátására tudunk embereket kiképezni, azaz számos szakértőnk lehet. Részint igen, de azért annyit látni kell, hogy az európai közhangulat megváltozott. Jó, nem mindegyik kiemelkedő, de értitek. Arról pedig, hogy az ő tudásokat hogyan hasznosítjuk, hallgass meg egy mesét Meseország népétől. Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy öreg király, ki egy szép napon hatalmas hírrel állt Meseország népe elé. Közhírré tétetik, hogy mától minden legény és leány köteles mozogni az Úr összes napján. Jó, de miért? Mit szól ez a tanárbá? Majd megkérdezzük. Nem sokára pedig jött az újabb hír. Közhírré tétetik, hogy mától világra szóló mennyiségű aranyat kapnak a gyógyászok. Ez remek, de mi van a többiekkel? És mit szól ez Oszkár, az orvos? Örül. Muszáj neki. Aztán jött a harmadik bejelentés. Közhírré tétetik, hogy mától Meseországban a legjobb a fiataloknak. Igen? És mit szólnak ehhez a fiatalok? Tudják. És azóta is így megy ez Meseországban, amíg meg nem buknak. És itthon ez mennyire nem mese, azt szerintem te is jól tudod. Egészen komoly vitaasztalokon beszélgettünk arról, hogy be kell építeni a Városligetet vagy nem. Mert tulajdonképpen nekem kertész szakembernek megalázó dolog ezekben a vitákban részt venni, mert ez egy nonsens. Vannak tehát kertészeink, de a főváros legnépszerűbb parkjának áttervezésekor elfelejtjük megkérdezni őket. A vár átalakítására létrehoztak egy társadalmi testületet, aminek építészek, történészek a tagjai. Schneller István, Budapest korábbi főépítésze az egyik, de két társával együtt most lemondott. Szerintük a szakemberek véleményére a kormány sosem volt kíváncsi. Vannak építészeink is, de az ő véleményük se bizonyul eléggé fontosnak. Ígéri a kormány meg az illetékes miniszteri biztos, hogy rendkívül nyitottak lesznek az egyeztetésre. Egyelőre azt sem látom biztosan, hogy most éppen miről beszélünk. Arról, hogy még oktatási szakértőink is vannak, az oktatás átalakítása közben viszont nem kérdezzük meg őket. Így pedig szembe megyünk az egyik legalapvetőbb civilizációs szabállyal, hogy azért képzünk ki embereket, hogy ők aztán később a tudásukkal segíthessék a közösséget. De ez jellemzően nem így történik. Zoli, mondhatod a számokat, de én máshogy látom az életet. Vágott vissza Orbán Viktor még 2011-ben Pokorni Zoltánnak, amikor egy frakcióülésen a volt oktatási miniszter adatokkal, ábrákkal, nemzetközi példákkal próbált érvelni a készülő köznevelési törvény szerinte rossz irányú ellen. És ilyenkor nyílik ki a bicska az ember zsebében. A politikusnak ugyanis nem az a feladata, hogy okosabb legyen, mint a hozzáértők, hanem az, hogy a közöttük lévő feszültségeket feloldva olyan döntéseket hozzon, amely a rábízott területet később előrébb viszi. És pontosan ez az, amiért mi momentumosok sem akarjuk nektek megmondani a tutit, hanem víziókat dolgozunk ki számotokra, hogy bemutassuk szerintünk, mi lenne az ideális helyzet, hogy hova kellene eljutni. Az oktatási rendszer például így képzeljük el. Szerintünk az oktatás célja a készségfejlesztés kell, hogy legyen. Az empátia, a kritikai gondolkodás és a vitakultúra elsajátítására, illetve az olyan gyakorlati tudás átadására kell, hogy fókuszáljunk, mint a programozás, illetve a nyelvtudás.
Ehhez pedig az oktatásba sokkal több forrás kell. Mi azt tartanánk vállalhatónak, hogyha a mostani 2,5% helyett a GDP 3,5%-át költenénk a közoktatásra, a felsőoktatásra pedig a mostani 0,8 helyett 1,3% menne. Szükséges az is, hogy nagyobb pénzügyi és szakmai autonómiát kapjanak az iskolák és a tanárok. A túl bürokratizált gigaközpontok, az egyentankönyvek és a rugalmatlan tantervek helyett az kell, hogy az állam az egységesen magas minőségért, a helyi szint pedig a közösség igényeinek becsatornázásáért legyen felelős. Ha pedig azt akarjuk elérni, hogy elsősorban ne a családi és anyagi háttér határozza meg egy gyerek jövőjét, akkor mindent meg kell tennünk a szegregáció visszaszorításáért. Újra 18 évre kell emelnünk a tankötelezettségi korhatárt, illetve biztosítanunk kell az átjárást a különböző intézményi szintek között. Végül pedig egy jó oktatási rendszerben az egyetemek együttműködnek az online képzési platformokkal, a vállalkozásokkal, emellett kulcsszerepet játszanak a kutatásban és fejlesztésben, illetve a rendszer olyan ösztöndíjat biztosít a rászorulóknak, amiből meg lehet élni. Mi így képzeljük el a magyar oktatási rendszert, de kíváncsiak vagyunk rá, hogy ti hogyan látjátok a kérdést. Kommentálni tudtok lent, feliratkozni tudtok oldalt. Találkozunk a jövő héten. Sziasztok!